Igazából a pár hét kell ahhoz, mire átfut egyáltalán rajtad, benned, hogy felfogd, hogy ez nem egy nátha lesz, ez nem két hét táppénz lesz, hanem ez innentől kezdve a te utadnak a társa lesz. Az utat tartson bármeddig. Rózsaszín szalaggal, zászlóval sétáltak több százan Máté Szalka belvárosában múlt héten pénteken, a mellrák elleni küzdelem a prevenció és a szűrések népszerűsítése érdekében. Október világszerte a betegség elleni küzdelem hónapja, ezen a rendezvényen is a legfontosabbnak a tájékoztatást és a tapasztalatcserét tekintették. Én érintett vagyok sajnos ebben a betegségben, ezért is vagyok itt a mai nap, és én nagyon örülök, hogy rám gondoltak, és akkor felhívtak egy időt, mondtam, hogy én is szeretném akkor ezt mindenkiért közkincsé tenni. Azt a mondatot, hogy van értelme, és muszáj, hogy odafigyeljünk magunkra. Minden leánkának, asszonynak, fiatalnak és idősnek feladata innentől kezdve, én azt gondolom, az önvizsgálat. Az első feladat, amit magunkért, a gyerekeinkért meg kell, hogy tegyünk. Aztán, ha bármi problémát észlelünk, akkor ne bújjunk a szőnyeg alá, ne gondoljuk azt, hogy csak velem nem történhet meg. Én is nagyon fiatal vagyok még, és szerintem velem sem kellene, hogy megtörténjen, de mégis megtörtént, ezért mindenkit arra biztatok, hogy ha valamit érez, bármit, ami furcsa, akkor menjen el, hívja fel az orvosát, és próbálja meg kivizsgáltatni, és legyen az az eredmény, hogy nincsen semmi baj. A rendezvényen promóciós anyagokat is elérhetővé tettek, amely azt a célt szolgálta, hogy a résztvevők teljes körűen tájékozódhassanak a megelőzésről. Egészségügyi előadások keretében pedig a legfontosabb gyakorlati tudnivalókat ismertették a résztvevőkkel. Máté Szalka város önkormányzata rendkívül fontosnak tartja a rózsaszín sétát. Azt a sétát, azt a megmozdulást, ami figyelemfelhívás a nők tömegeit érintő nagyon-nagyon súlyos betegségre, az emlőrákra. Az emlőrák, amely szedi áldozatait évről évre, ugyanakkor, hogyha időben van diagnosztizálva, hatékonyan és eredményesen gyógyítható a 21. században. Erre kívánjuk felhívni a figyelmet, a szűrések fontosságára, az önvizsgálat jelentőségére és a megfelelő életmódra. Ezért ebben az évben is a pandémia ellenére, illetve mindenféle korlátozás ellenére meg tudtuk rendezni ezt a sétát, ezt a megmozdulást. Jelenlegi szabályozás szerint 500 főnél nem lehetnek többen a jelenlevők. Nagyon nagy volt az érdeklődés, megszólítottuk az intézményeket, óvodákat, iskolákat és mindenféle közintézményt Máté Szalkán és a város lakosságát, hogy jöjjenek el, csatlakozzanak hozzánk és tartsanak velünk ebben a megmozdulásban, a figyelemfelhívásban. A preventív előadások mellett fontos volt a szervezőknek, hogy jótékonysági akciókat is szervezzenek. A Máté Szalkai Szeretet Alapítványon keresztül a ruhákra kitűzött rózsaszín szalagok árából a betegségben szenvedő érintetteket támogatták.